Sziasztok! Na, hát akkor most megmutatom, hogy a barátnőmnek mit adok gyorsan, és láthasátok, még ott is van csomag. De ez nem neki lesz, hanem megmutatom, hogy mit kaptunk anyukámtól, de egy este alatt nagyon sokat megettünk. Úgyhogy, ja, nem, első egy ilyen mandarin. Hát nem tudom, hogy szereti, vagy nem. Egy ilyen csoki. Ez amúgy nagyon finom csoki. Bueno. Ebből 2 volt, és a tesóimnak adtam, láthattátok. Úgyhogy, ja, ebben van 2, ebből is adok neki. És hát ezt is adok neki. Csak közben úgy bepróbálok pakolni, hogy legyen hely. Hogyha csokiról van szó, akkor ilyen kis Tibi Mikulás, vagyis baci, bocsánat. Csak volt egy baci, ami nagy volt. Csak azt a kis tesómnak adtam, mert amúgy neki is adtam, ő még nekem is adott. Csak abból is ettem, mert én amúgy be kell valljam, én nem bírok magamnál, hogyha édességről van szó. Én nagyon palánk szájú vagyok, be kell valljam. Na és megettem nagyon sok édességet, mamámnak is adtam, vagy ilyen 5 tábla csokit, mert nagyon sok volt. Iskolába is kaptunk, meg névnapja is volt, és én is adtam neki, anyukám is, mind a 4-en adtunk neki, és akkor adtunk neki. És ja, úgyhogy sokat adtunk neki, be kell valljam, de ezt most a barátnőmnek összeállítom ezt a csomagot, és amúgy bocsánat, hogy elhanyagolom a csatornát, de hát most suli van, próbálok több videót készíteni, de amúgy be kell, hogy valljam, nagyon sok édességünk volt. Nekem 4 csomagom volt, így ilyen méretűek van. De ebből már csak 2 van, megettem táblacsokikat, nagyon sok minden. És láthassátok, hogy ebben nincs benne valamilyen sok, mert megettem nagyon sokat. Ezt anyukámtól kaptam kinderteást, ilyen bugut, tehát ilyen gömbcsokit, elfelejtettem a nevét. Műzlit, ilyet, tiktakot, nyalókát, csokikat, hát egyik ez volt, meg a másik ilyen sárga, bocsánat, ami ebbe beletettem, meg volt benne ilyen, tudjátok, ugyanilyen, csak kicsi és fehér csoki. Szerintem láthattátok azt is, meg még ilyen cukrot is ültett bele, ezt az iskolából kaptuk, de láthassátok, hogy még van amúgy cukor, láthassátok, hogy már ebben sincs, és még kapni fogok, de hát abból is lesz valami sok. Szerintem ezt egyenesen utálom. Úgyhogy nem tudom, hogy beletegyem a csomagba, vagy nem, mert lehet, hogy ő se szereti, és akkor minek adom oda. Na hát, ezt be akartam tenni, de elfelejtettem. De ezt amúgy az iskolától kaptam. Várjatok. Ezt is az iskolától, ezt a dörmit anyukámtól, pedig az iskolából kaptam is dörmit. Cukrot szintén anyukámtól kaptam. Ezt a szaloncukrot is, és hát nem, ezt is iskolából. Ezt a szaloncukrot anyukámtól, ezt ide, és ezt a csokit az iskolából, és ezt igen, és hát nagyjából ennyi maradt, de a barátnőm is csinál nekem, ahogy jól tudom, és mi nem azért csináljuk egymásnak, ezt el kell, hogy mondjam, hogy most cserélgetünk, vagy hogy több legyen, vagy valami, nem, hanem meg szeretnénk egymás ajándékozni, és amúgy nagyjából ennyi. És amúgy ez nem is felvágás, videó, de
majd sok Mikulás csomagot fogok levitózni nektek, de amúgy nagyon sokat megettem. Ha elhisztek, ha nem, 4 csomagból 2 maradt, és ezek sincsenek valami jó feltankolva, hogy voltak. Mert ugye kaptunk iskolából 3-at, meg itthon 4-et, 4 volt. Én a tesóimnak is adtam nagyon sokat, 2 csomag rájuk ment el. Meg hát itt van 2 csomag, de ezekben is azért voltak. Amikor anyukám odaadta, akkor így volt. Így. A másik, meg közepesen így. Egyik az iskolából volt, másik meg itthon is. Úgyhogy igen, most ezeket már beteszem, amúgy gyorsan pakolok. Hát tesóimnak mit csinálnak, amúgy ezen felvágás, meg nem is értem, hogy milyenek ezek az emberek, de tisztelet a kivétel. Úgyhogy ja, szerintem 6-12 perces lett. Na, úgyhogy nagyjából annyit kaptam, közben bekaptam egy cukorkát, és nem tudom, hogy mikor egyem meg, de ezt lassan meg fogom enni. Amúgy, ami nekem már nem nagyon ízlel, most ebben van benne. Úgyhogy így ez már ebből ennyi van, a másikból meg ennyi, úgyhogy ja. Lehet úgy, hogy túl kevés most, vagy túl sok. Nekem amennyit kaptam tegnap, az pont elég volt. De most, ja, és ma is kapni fogok egyet, azt is levideózom nektek. Ja, holnap is fogok kapni. Úgyhogy hétfőn is fogok kapni, úgyhogy nagyon sokat fogok kapni, eleget, úgyhogy ja. De most éhes vagyok, úgyhogy ez, meg egy narancset kiveszhetne, és mindegy, ennyi lett volna ez a videó. Hát, na, és ezt majd akkor fogom feltenni, vagy most felteszem, egy a fene látni fogja. És amúgy, bocsánat, hogy te látod ezt a videót, nem tudom, hogy úgy nagyon mit szeretsz. Nagyon mit szeretsz, de hát szerintem ezeket nem nagyon szereted, meg hát nem tudom, hogy meg vagy elégedve ezzel a kis csomaggal, ha nem, akkor bocsi, de hát boldog Mikulás mindenkinek amúgy, úgyhogy sziasztok!